Micsoda? Na. Sajnállak ám, tényleg. Aha. Ja. Hát igen, akkor azután. Megy össze-vissza. Mit csinálsz? Kisrác szerintem nem bírja a kaptatót. Elmaradt egy kicsit. Mindenki ott hal meg először. Egyébként nekem is az a gyengén. Nekem is. Most valahogy jó. Mondom, ez a reggeli, jövő hétvégén lesz egy 5x2 kilométeres verseny, terepfutó verseny, Kamplástónál. És elmentünk, megnéztük a terepet, és lefutottuk a versenytávot. 2 kilométeres körök vannak, az első beérkezésétől 2 percre van az indítás. Tehát elindul az elsőnek aki beér, ugye van az indítás, elsőnek aki beér, onnantól számolva 2 perc múlva indítják a következő kört. És ezt 5-ször. Ez így van. Akkor nincs időt pihenni gyakorlatilag és mész, mint az állat. Naplástó. 16. kerület, Cinkota. Hát Cinkotatban. Nem tudom, hogy mennyi szint van benne. Majd belinkelem az időfutamba. Ingyenes, azt hiszem ingyenes. Te futsz is? Aha. Vagy terep? Nem szeretem a terepet, de futok. Igen. Utálom. Van benne szint, mert nem is tudom. Szombaton, azt hiszem, 8-án, 10 órától. De majd belinkelem, mondom. Aha. Hát igen. Ja, hol? Ja, aha. Ez ilyen szabad bejárós egyébként? Inkább én vagyok a legbénább, és én baszogatnak pedig szerintem, hogy tekják. Nem, egyenesen az volt kiírva. Egyenesen az volt kiírva a táblára. Autósoknak zsákutcáz. Aha. Na jó, de mindegy. Hát jó, persze. Aha. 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 Na jó, hát igen.
Még az igazság, hogy nekem triatlonhoz, meg te is akkor triatlonozol, hogy gyakorlatilag mindegy. Az igen. Hogy micsoda? Két méteren olyan szélárnyékok vannak. Aha. Méteren az család szabály Ja. szerint már nincs. Ja. Én ezt nem tudom annyira mondom, most kezdtem el. Pedig ez a terepfutás az jó, nagyon alapvetően. Gyártatók, nagyon úszik. Lassan. Na menjetek. Aha. Most fel vannak már többször régebben. Nagyon kicsit Január 8-án volt az első, január 8, várjál? December 28-án volt az első terepfutó versenyem Csömörön, Futópestnek a szervezésében, 17 km. Hát nem tudom, 195-ös pulzuson. Borzalmas volt. Én ész nélkül szeretek belemenni a dolgokba. 192 oldalak, Igen? Nekem 201 kéznél futásra. És ezen a terepfutó versenyen meg még a diagramban láttam 2.11-est is. Mondjuk nem találtam meg, hogy hol. Valószínűleg igen. De nekem magas a pulzusom alapból. Ja, oké, 62 alá nem tudom levinni, hát így. Akkor oké. Persze azért mondom, hogy most kezdtem el, nem olyan rég. Főleg így, hogy tudatosan. Riggán is csináltál ilyen teljesítményben? Ezt még nem. De majd megyek. Jó. Katszám. Már min indulsz? Aha. Ja. Aha. Most úgy néz ki, hogy Budapesten olimpiai távra kapok egy nevezést. Aha, ez jó. Na, az jó. Hát én csak Nem biztos, hogy nyílen megyek, bár nehéz lesz tudni. Mert kevesen tudni. 51-50-en? Hát nem hiszem, hogy kevesen indulnának. Egész kedvező a nevezési díja. Igen, de mindenki, tehát aki
Ja, mondjuk a féltávra megy, aha. Aki elrívsz, a féltávon fog. Igen, igen. Ő nem azért nem indulok fel. Akarok csak nagyon egy-két múlva lesz térve. Igen, igen. Hát mondom, Együtt akár lehet jól lenni. aha. Hát mondom, én csak brohiból, tehát. Ja. Rendezőként kim voltam egy 70.3-on, igazából akkor kaptam kedvet hozzá, amikor láttam, hogy milyen emberek tudják megcsinálni, és mondom, bazzeg, hát ez nekem is megy. Tehát ez a megcsinálni meg tudják, csak hogy milyen idővel, az a kérdés. Jobbra. Várjál? De itt volt az nyíl. Akkor jobbra. Mi? Akkor jobb. Jó. Én is azt néztem. Köszönjük, köszönjük. Á, nem hiszem. Visszafelé összeszedünk. Ja. Aha. Hát ez így valamivel kellemesebb, mint a múlt heti volt. Akkor bugyira mentünk, olyan szembeszélbe. Ott nem szokott szembeszélni. Nem! De honnan mentek rá? Soroksárin végig. Soroksári, Dunaharaszti, Taksony, az az edzőútvonalam. Igen? Ott ahol átmész 51-esen és onnantól van az a etalonút. Igen. Az kurva, ott szoktam néztávozni. Hát jó, oké. Olyan szembeszélünk volt múlt héten. Oda csináltam egy szegmens is. Mondjuk Dávidék azok mentek volna, én akkor meghaltam, nekem az volt a második tekerésem. Oda csináltam egy szegmens is. Igen? Stráván? Aha. Ez már kellemes virágszerűs beszélgetős tekerés. Szóval az nagyon jó volt én nagyon szeretik ezt. Na, ott is most voltam először. Nekem az ugye a világ másik vége innen Csömörről, ez a környék. Én inkább Dobókő, Esztergom, Dorog. Télen nem bringázok. Én rájöttem, hogy felesleges. Tehát tényleg jó volt, nagyon jó volt, de brutálisan. Hát Dávidnak a bringájába szerinted mennyire kapott bele a szél? Dőltünk befelé. Nagyon nem volt jó. De visszafelé jó volt, azért 48-as tempókat tudtunk jönni simán. De az sorban. Sorba.